Németország. Mi a pöcs van itt vajon, barátom? Egy mentő, két mentő, tűzoltó vagy négy. És nem megy a sorom, mert nézeget, a vezetési időm meg letelik a francba. Ó, ez nagyon utolérte a másikat. Miért nem mentek már? Verem azt... Ó, majdnem mondtam valamit. Utolérte a másikat. Az igen. Az igen.